hogy nem egy természetes dolog, hogy valaki viselkedik. Magától nem is fogja megtanulni. Ez egy tanult dolog. Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, Bedő Imre vagyok, és ez itt a Férfiak Klubja mentor csatornája azoknak, akik férfiként és nőként akarják kezükbe venni az életüket, akik értékrendi, családi minta oldaláról pótolni szeretnék azt, amit esetleg nem tudtak megkapni, és olyan tudást szerezhetnek itt a saját személyiségfejlődésükhöz, ami beépíthető az ő magánéleti, vagy akár a mentális megerősödésüknek a folyamatába, a magánéleti boldogulásukba. Köszönöm, hogy itt vagytok, köszönöm, hogy ilyen komoly témák mentén kitartotok. Aki még nem tette volna meg, és van kedve, az iratkozzon fel, csak eszükbe jutatom azoknak, akik esetleg ilyenek. Nekünk fontos az, hogy egy olyan közösség, nekire nincs szükségünk, de az a közösség, aki éles erre, aki hajlandó erre a befektetésre, hogy ilyen gondolatok mentén újra meg újra inspirálódjon, az nagyon-nagyon kemény. Tehát aki ide feliratkozik, az egy nagyon komoly, nagyon erős közösségnek a tagja. Még ha nem is vagyunk olyan írtózatosan sokan, mint azokon a csatornákon, ahol viccek, meg politikai tartalmak, vagy éppenséggel hírességekről való cseverészés folyik. Mi vagyunk a legkeményebbek, és a legkomolyabbak. De a mi boldogulásunk a legvalószínűbb. Főleg, hogyha betartjuk egy kicsit ezeket. Én magam is, amikor ezeket csinálom, ezeket a videókat, akkor bizony magamnak is mondom, magamat is megerősítem, a saját általam leszűrt következtetéseket a saját életembe is nagyon igyekszek beépíteni. Tehát én egy lépés járok előttetek, hogy leszűröm ezeket, de utána ugyanott vagyok, ahol ti, hogy elkezdem beépíteni, elkezdem alkalmazni ezeket. A mai téma a nevelés. És nem meneküljön el senki, mert ez ugye nem csak a felnőtteknek szól, vagy a szülőknek, vagy a fiataloknak, ugye, tehát most őszintén, ha felnőtt vagy, és felnőttként nézed ezt a videót, és úgy érzed, hogy vannak hiányosságok, már pedig azt hiszem, hogy a 95%-unk nevelésében, hogyha már x-edik generációs városba költöző, tudományos, hókusz-pókusz által félrevezetett, a munkahelyre terelt szülők által időhiányban nevelt gyerekek vagyunk, akkor azért van, amit helyre tenni. Tehát ha úgy érzed, akkor nincs más út, mint hogy önmagadat kell nevelned. Ez most azért a nevelésből indítom, hogy önmagadat kell. Nem tudsz mit csinálni. Mondhatnánk azt is, hogy pótolnod kell ezeket a dolgokat, pótolnom kell nekem is ezeket a dolgokat. Én tényleg azért nagyon jó családból, amikről beszélek, nagyon sokszor én ezt megkaptam, de én nagyon-nagyon szerencsés vagyok. És amit nem kaptam meg, azt nekem is pótolnom kell. Tehát a személyiségfejlődésemnek a kimaradó részeit, amit innen, onnan, vagy mindenféle okból nem kaptam meg, azt nekem is át kell szűrnem, és át kell mennem azokon a tüzeken. Beavatás hiány, tehát a felnőttként nézed, ott tartok, majd rátérek a szülőkre is, és rátérek a fiatalokra is, el ne menjetek. Beavatás hiány, önbeavatásra van szükségünk. Magunknak kell fölvenni ezeket az információkat, önnevelésre van szükségünk. És ez bizony a személyiségfejlődés iskolája, a személyiségfejlődés csatornája, amit falatonként tudunk csak átadni, mert 20-30 percben egy falat fér bele. Ha szülő vagy, akkor nem elég, hogy felnőttként ezt magadnak csinálod, hanem a gyerekeid nevelése által is tudod pótolni ezeket a hiányosságokat, hogy te úgy kezded el, ahogy te nem kaptad meg, és ezáltal te is fejlődsz. A te személyiséged fejlesztését segíti az, hogy te nagyon igyekszel a helyes mintát megmutatni, mindannak ellenére. Mi történt? Anyád, apád, így volt, úgy volt. A felnőtt lét lényeg az, hogy túllépünk rajta, most mi következünk, és mi most jobban csináljuk, és mi most megmutatjuk. És ha fiatal vagy, akkor tudnod kell, hogy nincs ahogy. A mai élet nem adja meg neked azokat a mintákat, amik miatt te erős tudsz lenni, ami miatt te
mentálisan erős vagy, ami terhelhető vagy, ami kitartóvá tesz, nagyon-nagyon-nagyon kevéssé ad erre lehetőséget. Ezt neked mesterségesen kell megszerezned. De ha megszerzed, a te életed, terméke fantasztikus lesz. Mint az összes felnőtt élete, aki ezt megszerzi. Rengeteg pozitív gyümölcse lesz, rengeteg siker lesz, rengeteg önbecsülés, és rengeteg tisztelet mások részéről. És azt hiszem, hogy ennél több nem is kell. Ez így elég. Nevelés, ugye a mai témánk a nevelés, de ennek egy ilyen kicsit átfogóbb képét akarom adni. Vagy az önbeavatás, ugye, hogyha felnőttek vagyunk, annak a célja mi? Tehát a nevelés célja az, hogy az élet kormányzásának a képességét kialakítsuk. Tehát a gyermekeinknek is nem az a cél, hogy olyanok legyenek, mint én. Nem. Hanem úgy tud túlszárnyalni a gyerekem engem, hogy megtanítom őt az élete kormányzásának a képességére, megadom neki azokat, azt a belső erőt is, ami szükséges ehhez, hogy ezt meg tudja tenni, és utána ő elkezd sáfárkodni majd a saját környezeti hatásaival, hogy neki milyen iskolája lesz, milyen munkahelye lesz, milyen feleséget választ, így úgy, és elkezdhet úgy szárnyalni, hogy kormányozza, irányítja, és a gyümölcseit le fogja szedni. Ez a nevelésnek a célja. Értjük ezt? Ezt sokan nem tudják. A nevelés célja az, hogy ahogy régiek csinálták, csináljuk úgy, és hogy ilyen merev, meg minden, ez egy baromság. Bocsánat a szakkifejezésén, nem szoktam ilyeneket használni, külön elnézést kérek, hogy elragadtattam magam, mert ez nem helyes. Tehát, ha tudod kormányozni az életed, akkor nagyon fontos hozadékai vannak ennek. Például nem leszel áldozat. Nem érzed azt, hogy mindig mindenkinek az áldozata vagyok, mindig mindenki más a hibás az én életemben bekövetkezett dolgokért, és én egy ilyen mellékszereplője vagyok, és ki vagyok szolgáltatva. Ugye? És figyelj, ha kormányzod az életed, és jól csinálod, akkor se leszel tökéletes. De ha nem csináltad olyan jól, nem hoztál olyan jó döntést, akkor ugyanezzel a kormányzással ki tudod javítani. Tudatosan elkezdheted kijavítani, visszaterelni a pályára. És ha így teszel, akkor nem leszel egy sodródó, önigazolást és külső felmentést kereső fuldokló. Ismerünk ilyeneket. Vagy ilyenek vagyunk. Rengeteg minden fog sikerülni, rengeteg gyümölcsöt fog teremni, és a vége az, hogy ilyen, elönt ez mint egy mellékesen az, hogy a boldogság. Nem az örömök, amiket meg tudsz szerezni azáltal is, hogy veszel valamit, hogy iszol valamit, hogy eszel valamit, hanem az öröm, de az öröm helyett a boldogság, hogy az egészen ilyen, nem tökéletes, de elég jó. És azt hiszem, hogy ez lazíthatja ki a nyomorunkat. Most a nevelésnek egy fontos része, meg hogy még egy szinten lejjebb menjek, hogy egy gyereket ráveszünk arra, hogy viselkedjen. Valahogy, viselkedj. Ugye, tehát az a viselkedj. Nekem volt a nővéremnek a fia, aki elment a nagyanyjához, és egy hétig ott volt, utána hazajött, és hát mondjuk volt egy 4-5 éves. És hát ott akkora nagy ribilliót és hisztériát levágott, hogy csapkodta magát földhöz minden. Ezt ismerik, akik szülők. És a nővére mondta, hogy viselkedj boton normálisan. És azt mondta a gyerek, eleget viselkedtem a mamánál, most már nem akarok viselkedni. Tehát a viselkedés az valóban nagyon érdekes dolog, hogy nem egy természetes dolog, hogy valaki viselkedik. Magától nem is fogja megtanulni. Ez egy tanult dolog, hogy az ösztönlényi vágyait, az ösztönlényi cselekvését elkezdi tudatosan kontroll alá ugye hozni. És ez egy erőfeszítés az elején. De nem az a lényeg, hogy mi örökké egy erőfeszítésbe éljünk, ahol a viselkedés mindig egy erőfeszítés, hanem amikor ennek az erőfeszítésnek, hogy mi úgy viselkedünk, ahogy kell, az eredményei megjönnek, egyrészt rá fogunk szokni, hogy hú, ez jó, mert ez termel. Több a barátom, jobban tudok vállalkozni, befogtam a számot akkor, amikor kellett, akkor most tényleg hamarabb vége lett ennek az egésznek, előre tudtunk lépni, millió hozadéka van.
És akkor, amikor ennek a hozadékait elkezdjük, akkor életformává fog válni. Semmilyen különleges erőfeszítést nem fog igényelni. De ehhez ezt neki meg kell mutatni, hogy van egy ilyen út. Gyerekkorban kell mutatni, erre majd vissza fogok térni. A viselkedés szótöve, én nagyon szeretem ezeket a magyar szavakat, ugye a visel. Az is jelenti, hogy viselni, hogy magán hordja, önmagán hordja. Tehát én nem úgy van, hogy ott le van téve, semmi közöm, nekem könnyű, hanem hordom, most nem megyek ennek is bele a szó elemzésébe, magamon hordom. Erőfeszítés magadra venni, erőfeszítés hordani, de van értelme ennek az egésznek. Tehát ez a fontos, amiről az előbb beszéltem, és hogy ugyanilyen ennek egy másik ilyen leképezése a viselet, a népviselet, amikor azokat a gyönyörű, egyrészt drága, különlegesen megcsinált viseleteket, vagy katonai, azt megcsinálják, azt nem akármikor veszik föl, nem állandóan veszik föl, azt felvenni egy különleges, nem csak élmény, de erőfeszítés, döntés. Az kötelez téged a viselet. Annak a viselése az összefor annak az egésznek a szimbolikájával, amit te viselsz. Milyen szép ennek az egésznek a kibontása, hogy a viselet az nem könnyű, az nem egy természetes. A természetes az, hogy reggel fölkelek, anyaszült mesztelenül tudok járkálni. Ugye rengeteg ember kezdett már lenni. Voltak olyanok, hogy étteremből kitiltották, mert ők úgy gondolták, hogy anyaszült mesztelenül kell járkálni, mert gondoljunk bele, tehát ez a civilizációs erőfeszítésnek nem a minimuma, hanem a nulla alatti szintje. Magyarországon nemrég vittek el a várban, parkban ebédelgető, borozgató, majd szexelő párokat a rendőrség. Mert ők a viselkedésükben az erőfeszítés, nem az a szabály, hogy van egyféle közösségi tér, meg hogy nem a városban, meg minden. És nem is az van, hogy ők nagyon-nagyon fetisisták, ha az is lehetne, én nem értek ehhez a dologhoz, de őszintén. Hová jut a világ? Tehát a viselet az ennek a rokona. Ide tartozik egy kicsit kitérővel az elvisel. Az elvisel. Most azért is akarok erről beszélni, mert mindannyian tudjuk, hogy a tolerancia az egy mai buzzword, sőt már az utóbbi 5-30 évben biztos. A multikulturalizmus, nem tudom mindenkinek, a tolerancia, eredeti szó, tolerancia, az a latinból származik, és a jelentése az, hogy elvisel. A tolerancia nem elfogad, meg az is problémás, de az elvisel, az azt jelenti, hogy erőfeszítést kell tenned, hogy valami olyat, aminek van ellenvetésed, ha nincsen semmi ellenvetésed, akkor nem erőfeszítés. Akkor nem is veszed észre, vagy mit tudom én, nem is érdekel, vagy teljesen természetes. Tehát valami nem teljesen természetes, valami nem teljesen odaillő, valami olyan, amivel neked mindenképpen energiát kell befektetned, hogy elviselj. Ugye? Tehát amikor multikulturális közösségeket akarnak létrehozni, akkor arra kényszerítik az emberek többségét, az egész társadalmat, hogy ők tolerancia, elviseljék ezt. És újra meg újra el kell mondani, hogy ezt az energiát, ez hihetetlen nagy össztársadalmi energia. Ez az energia megvan, ameddig jólét van. De ha nem lesz jólét, ha baj lesz, ha az emberek elfáradnak, akkor erre nem fog energia maradni. Erre nem. Akkor egymásnak fognak esni, amit addig elviseltek. Mert odáig azt mondom, hogy most már nem viselem el. Ez így van a magánéletünkben, így van a gyerekünkkel, a kutyával, a nem tudom kivel, a nagymamával, mindenkivel így van. Egyszer csak betelik a pohár. De mikor telik be a pohár? Amikor már nem jut energia, amikor már nincsen. Kicsit gazdasági probléma lesz ezekben a társadalmakban, hihetetlen problémát okoz. Tehát a kultúra az, ami megtartja, ugye a homogén kultúra, tehát hogy azonos kultúrában vagyunk, ez azt jelenti, hogy azonosan értjük nem csak a nyelvet, hanem ugyanazokat az elveket valljuk, ott vannak a vörös határok, ugyanazokon a szavakon ugyanazokat gondoljuk. Az
a leges-legesleg kevesebb energiát igényli az egyén és a társadalom számára, hogy mi együtt tudjunk működni, hogy mi szerethessük egymást, hogy mi házasodni tudjunk, vállalkozni tudjunk, együtt tudjunk dolgozni bármire. És nekünk energiaspórlásra van szükségünk. Nagyon érdekes dolog ez. Minél jobban erőltetjük ezt a másik irányt, annál nagyobb energiát igényel. Ugyancsak a viselkedés, a viselet, az elvisel rokonairól beszélünk, hogy értsük azt, hogy nem természetes az, hogy arra neveljük, hogy így, úgy, amúgy viselkedjen, hanem ez egy tanult dolog, ez egy valódi igazság. De tudnunk kell, hogy ez nagyon-nagyon fontos, mert ennek hihetetlen hozadéka van. És ismét egy történettel jövök, a Delfói Józsda, lehet, hogy ezt már mondtam itt-ott, aki ismeri, attól elnézést kérek, de a Delfói Józsda a világ egyik leghíresebb, az ókori világ egyik leghíresebb ilyen helye volt, ahová a királyoktól a tehetősebb közemberekig jöttek jósoltatni. És előtte volt egy szobor, a fogathajtó szobra. Ez úgy nézett ki, hogy egy ilyen kétkerekű, kicsit ilyen harci szekéren áll a fogathajtó maga, és előtte több ló van, és a gyeplők, és a minden ott van, kőből volt ez szépen megcsinálva. Ma már ennek a torzója van meg, de a fogathajtó maga megvan. És azon gondolkozott sok-sok filozófus, mindenféle tudós ember, hogy vajon az ókor egyik leghíresebb helye előtt miért ez a szobor állt? Különösen azért gondolkoztak ezen, mert maga az emberi figura teljesen statikusra volt faragva. Tehát a köpenyén nem volt fodrozódás, mint hogyha fújta volna a szél, és a lovak nem vágtattak, állt mindenki. És ő is fogta a gyeplőt. És gondolkodtak, mit jelenthetett ez? És a legjobb megfejtés, nagyon sokan jutottak erre a megállapításra, én Hamas Biránál olvastam, hogy a fogathajtó szobra az a belső emberről szól. Van-e valaki, aki tartja a gyeplőt legbelül? Van-e valaki, aki a belső lovaidat uralja? Az életem, ugye, vezetésének a képessége, az életem uralásának a képessége a célja a nevelésnek. Megvan-e ez a belső ember? Ki a fogathajtó benned? Ugye ezt kérdezte. Amikor bement a Józsda, ugye ráadásul a magyar szó nagyon szépen mondja, az nem azt jelentette, hogy elmondták a horoszkópot, vagy a nem tudom mit, hogy most akkor jövőben szerelmes leszel holnap után, hanem a Jós az azt mondta, hogy lesz jó. Az egy kicsit ilyen tanácsadó volt, sok-sok emberrel beszélt, bement valaki egy bajába, és azt mondta, figyelj, ha így csinálod, jó lesz, ha meg nem úgy csinálod, akkor nem lesz jó. De ebben nagyon lényeges dolog volt, hogy így csinálod, akkor jó lesz. Ezért a javasasszony nálunk, ugye az is a javad, hogy lesz neked a javadra? A javadra válik, ha így csinálod. Nem azt mondták, hogy ó, ez is lesz, az is lesz. Ilyen is volt a Delfói Józsdában, de az egy más műfaj, a Józsda. De ha megmondták, hogy lesz neked jó, akkor azt mondták, hogy nem úgy lesz neked jó, hogy te nem csinálsz semmit, csak ücsörögsz és élsz, és csinálod a sok hülyeséget ezután is, és majd egyszer jó lesz. Ilyet nem mondtak. Azt mondták, hogy ha így és így csinálod, akkor lesz jó. És amikor kiment az ember a Józsdából, ez már az én megfejtésem, akkor szembe találkozott az, hogy jó, de lesz-e valaki, aki ezt megcsinálja? Van-e ki az a fogathajtó? Van-e, aki irányítja az én életemet? Meg vagyok-e idebent? Értjük ezt? Tehát a belső irányító, a fogathajtó leginkább gyerekkorban alakítható ki. Felnőtt korban nagyon-nagyon nehéz. Traumák által, mindenféle képzés, útkeresés, kapcsolatban, családban halottak és sebesültek, válások, mindenféle veszteségek, nyomán való vergődés. Nagyon sokan ebben már megállnak a közepénél, tehát nem jutnak el oda, hogy öregkorukra megtalálják ezt a fogathajtót. Ha nevelni akarod a gyerekedet, akkor meg kell neki mutatni, meg kell vele tapasztaltatni azt, hogyha úgy viselkedik, hogyha valaki fogja bent a gyeplőt, ha irányítja az életét, akkor annak sok-sok gyümölcse lesz. És annak rengeteg öröm van benne. És önbecsülést fog adni, és mások tiszteletét, és a vége boldogság lesz. De ehhez át kell ezen passzírozni. A nevelés arra szól, hogy szerető erőszakkal, vagy tereléssel
A terelés azért olyan, ugye a puli tereli a jókat, hogy ott azért a jóknak nincsen olyan sok lehetőségük. Jó, ha mennek arra, amire a kutya hajtja, amit persze a pásztor akar, de hanem akkor kap egy oldalsó izét, egyből fogja tudni, hogy hány óra van. De mégiscsak ugyanarról szól, hogy ez szerető, nem, ez semmi baj, nem traumatizál, csak megtanulja, hogy mert ameddig én vagyok a szülő, addig ezt meg kell tapasztaltatnom, mert hogyha megtapasztaltatom, akkor ő maga rá fog szokni, olyan jó eredményei lesznek. Tehát meg kell tapasztalnia ennek a belső irányításnak a gyümölcseit. És meg kell tapasztalni azt, hogy például milyen felemelő érzés nem hazudni. Tehát az nagyon fontos dolog, hogy még ha büntetést is kapunk, de akkor is igazat mondunk. Tehát ez olyan, hogy megismételhetetlen dolog. Hogy egyszer átmegy valaki ezen, hogy ott hazudhatna egyet, de nem hazudik. Mert erre van tanítva, hogy így viselkedünk. És milyennek a hozadéka? Gondoljunk bele, hogy csak most kettőt emelek ki, tehát hogy a belső erő megtapasztalásának a mámora. Ez nagyon fontos. Én számtalanszor átmegyek, hogy nekem volt belső erőm azt a döntést meghozni és kivitelezni. Hihetetlen jó érzés. A másik dolog, szép vagy nem szép, most már lépjünk ezen túl, a többi gyenge embertől, akik ezt nem tudják, a gyenge emberektől való különbözőségnek a mámora. Magasabb rendű életet élek azáltal, hogy meg tudom tenni, hogy olyan döntést hozok, amire sokan nem képesek. Persze sokan kéne képesnek lenniük rá, és nem a kisebbségnek, és a kisebbségnek kéne azt mondani, hogy hát mi nem voltunk erre képesek, ma nem így van. De hihetetlen fontos dolog. Ugye, vagy megtapasztalni a becsületességet egy tolvajvilágban, vagy a hűséget megtapasztalni egy ilyen szabados világban, ugye? Sorolhatnám, és külön videót készítettem arról, hogy a köszönés, mint ha ma a viselkedésnél vagyunk, hogy milyen hihetetlen sok hozadéka van. Ma már nem köszönnek. Bemegyek barátaimhoz, én köszönök a felnőtteknek, én nem fogok gyereknek köszönni. Lehet, hogy maradinak tartanak, nincs olyan, én oda megyek egy 15-20 éves gyerekhez, és köszönök, hogy hello. Köszönjön nekem ő. Ha nem, akkor így nézem, mint egy két állat, aki ott áll. Nagyon kevesen tudnak köszönni. Külön videón van arról, hogy a köszönés megtanításának, hogy én megtapasztaltatom vele azt, hogy ő valaki, aki tud köszönni, az hány hozadéka van az ő életébe. Nagyon-nagyon gazdag. Nehogy azt higgyük, hogy egy erőszakban kultesen anyanyapám csinálta. Rengeteg hozadéka van. Most ebben nem megyek bele, meg kell keresni, de nem tudom, megtalálja valaki, mert rengeteg videó van fönt. Előbb-utóbb majd, nem tudom, nem ígérem, hogy rendszerezni fogjuk, mert ilyet nem tudok ígérni. Tehát nagyon-nagyon fontos, hogy akik ezt teszik, azért az ő életük gyümölcsözni fog. És az önnevelés, a felnőtteknek az önnevelés ugyanez. Mesterséges, nem ösztön szerinti, hanem tudatos megtapasztalása, az megtapasztaltatása. Önmagunkkal kell megtapasztaltatnunk azt, hogy ha másképp viselkedünk, annak jó eredménye van. Ez a személyiségfejlődés gyakorlata. Elméletileg tudjuk, de gyakorlata. Rá kell erőltetnünk magunkra, nincs más út, aztán rászokunk, mert olyan jó. Ugyanez van a rossz életvitelben, és gondoljunk bele, hogy ha rosszul döntünk, félrelépünk, beszippantjuk, megisszuk, hazudunk, ellopjuk, és aztán azt mondjuk, hogy felmentjük magunkat, és magyarázatokat keresünk. Tehát hihetetlen energia, ez sok-sok felmentés keresés, hogy más is ezt csinálja, meg ilyen a világ, meg nem tudom mint. Először rossz a lelkiismeretünk, ameddig még él a lelkiismeretünk, de aztán elkezdjük kigyilkolni a lelkiismeretet, hogy ne szóljon közben, mert mi nem potyára keresünk ezt a sok felmentést és magyarázatot. És aztán valójában ez a fajta elnyomása a lelkiismeretnek, ez olyan, mint hogyha páncélt növesztenénk, tehát hogy ne érezzük. Ez nagyon-nagyon veszélyes a mi személyiségfejlődésünkre, hogy elnyomjuk a lelkiismeretet. Aki még szólna, hogy figyelj, ez nem volt jó, ezt mindig szabadon kell tartani. Nem, hogy egy páncélt teszünk elő, hogy ott a páncél mögött fogd a szádat, így nem is érzékeled azt, hogy én mit csinálok. Bum, lefeküdtem vele, bekábítom, nem tudom, nem érdekes, téged ne érdekeljen ez a dolog. Vagy mintha növesztenénk egy füldugót, hogy ne halljuk azt a bizonyos hangot. A lelkiismeret hangját, tehát érzéketlenné tesszük magunkat.
Tehát ugyanaz a rossz életvitelben is, a jó életre is, a jó döntésekre, a jó életvitelre is rá lehet szokni a gyümölcsei miatt, de a rossz életvitelre így lehet rászokni. Mind a két út a rendelkezésünkre áll. És nyilván, hogy melyik a jobb? Hát ez ugye egyértelmű, szerintem, de pedig azokra, akik jó úton járnak egy rossz világban, azért nem vár egy kellemes sors, mert irítségből fakadóan rengetegen támadni fogják. Önkéntelenül is ezekkel az életvételünkkel tükröt mutatunk másoknak az ő gyengeségeikre. Nem azért, mert tükröt ott tartjuk, hanem azért, mert ők, ha minket meglátnak, akkor azt fogják, mindig a saját gyengeségük fog eszükbe jutni. Meg ellen kell álljunk, hogy a rábeszélésnek és a csábításnak a rosszra, mert azért jönnek ők állandóan, mert tudják, hogy te egy fölöttebb levő szintet képviselsz, és akkor azt mondják, hogy legyél te is lent a mocsárba velünk, ne legyünk csak mi itt lent a gázba. Ezt nem tudatosan csinálják, ez tudat alatti pszichológiai folyamat. Szeretni kell mindenkit. Fel kell készülni erre, hogy ez egy ilyen világ lesz, az irigyekkel, az agresszív támadásokkal, de a magunkkal való elszámolás talán a legfontosabb. Mi tudjuk, hogy hát végülis mi azért rendben vagyunk. És ez nagyon fontos. Tudnunk kell, hogy annyival magasabb rendű érzés jól élni, jó döntéseket hozni, a rosszakat kijavítani, hogy soha nem fogjuk abba hagyni. Ez egyébként minden életmód változásra igaz. Tehát, hogyha valaki eldönti, hogy mondjuk vegetáriánus lesz, és kihagyja a húst, akkor csak akkor marad vegetáriánus, hogyha az ő életére vonatkozva akkora pozitív változást hoz az a bizonyos változtatás, hogy ő azt meg is fogja tartani. Ha nem hoz semmi pozitív változást, nem fogja megtartani. Vagy például az én életemben a tejterméket hagytam ki. És azelőtt én úgy éreztem, hogy nem volt nekem bajom a tejterméktől, tehát nem volt olyan nagyon súlyos, katasztrofális problémám. De valamilyen kísérlet miatt egy előadásom előtt egy paleó ilyen előadó volt, aki mondta, hogy a tejterméknek lehetnek problémái, hagyjunk ki minden tejterméket 3 hétig. Én ezeket kipróbálom néha, hogy lássuk mi van. Annyival lett jobb, az amúgy sem rossz. Nem volt élmény rosszul, nem ment a hasam, nem akarok most ebbe belemenni, de egy állandó gyulladás érzés a nyomorban megszűnt. És egy föllazult, egészséges valami. De én annyira hozzászoktam az előttihez, hogy azt hittem, hogy az a normális. Tehát nem volt nekem problémám. Tök jól voltam. Annyival lett jobb, hogy én nem akarok tejterméket enni. Értjük ezt? Tehát ez, hogy mi beleálljunk abba, hogy mi jó döntéseket hozzunk, hogy megváltoztassuk az életünket, hogy megtaláljuk a bennünk levő a fogathajtót, az hihetetlen pozitív gyümölcsöket fog teremni, és olyan fajta életvitelt fog eredményezni, ami miatt, tehát a rászokás, erre való rászokás fogja ezt az életvitelt eredményezni. Tehát a nevelésre visszatérve neveljük a gyermekeinket. Tapasztaltassuk meg velük a jól élt élet gyümölcsét. Ezt következetes, követelt módon lehet megcsinálni. És ha mi jó példával előjárunk, akkor a mi saját önbeavatásunk, a mi saját önnevelésünk, a mi saját személyiségfejlődésünk is meg tud történni. És ha te fiatal vagy, és vagy megkapod, vagy nem, csak itt ezt nézed, akkor is erre az útra magadnak kell rálépni. Tudod nagyon jó, hogy mit kell csinálni, hát ezzel szólnak az olvasmányok, a nem tudom, még minden, ami körülöttünk van, ami még a kultúránk maradéka, mert már csak a kultúrának maradéka van, ne felejtsük el. De még mindig ez a maradék ott van, amiben bele tudunk kapaszkodni. Úgyhogy csak fogjunk neki, mert minden lépés megéri. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, iratkozzatok fel a csatornára, még nem tettétek volna, és hajrá együtt!